biztos hallották már ezt a hülye közhelyet. Mielőtt meghalsz, lepereg előtted az egész életed, akár egy film. Ez biztos csak egy baromság, de mi lesz velem, ha tényleg így van? Nekem alig vannak emlékeim. Mit fogok én akkor végignézni? Nekem nagyon rossz a memóriám. A Magyar Rádió bemutatja a Nagyon rossz a memóriám című hangjátékot. Szereplők: Cukor Lajos. Még egyszer sem robbantam föl. Ez az egy biztos. Hajduk Károly. Cukor Miklós, Lajos apja. Mi van? Mi van? Mi van? Csúlya Imre. Cukor Mária, Lajos anyja. Imádom a Biedermeier holmikat, imádom őket. Szirtes Ági. Sásárkány, dadogós sárkányrepülő oktató. Bánki Gergely. Csilla, Lajos gyerekkori barátja. Gyűlölöm a nevemet, érted? Annyira fúj! Erdélyi Teréz. Szabó Zsófia, Lajos vágyálma. Menj már a francba! Danis Lídia. Herendi Ottó, világtalan kincsvadász. Mint a porcelán. Jordán Tamás. Zászlós Artúr, egyetemi tanár. Laskó Péter. És még sokan mások. Van 3 hálfás. Aztán mire észre kapnak meg Szeretik a vicceket? Én utálom őket ugyanis. Egyáltalán nem tartom őket viccesnek. Viccet mesélni is utálok. Most elmesélek 2, amiket még annyira sem tartok viccesnek, mint a többit. Az első, biztosan hallották már, igazi szakállas, 100 éves meg minden, amit csak egy rossz viccről el lehet mondani. Szóval, hogy hal meg a feledékeny ejtőernyős? Na vajon, hogy? Először is. Elfelejti, hogy ejtőernyő szeretett volna lenni, aztán elfelejt tisztálkodni, mosakodni, meg elmenni tüdőszűrésre, összeszed valami ronda bacillust, megbetegszik, és hát így hal meg. A másik vicc egy kicsit hosszabb lesz. Az életemet fogom elmesélni, ami hát egy vicc. Egy vicc. Ja, hello, engem Lajosnak hívnak, és tehát a nevem Cukor Lajos. Ne kotorásszanak az emlékezetükben, valószínűleg még sohasem hallották a nevemet. Egyelőre elég is lesz csak annyit megjegyezni rólam, hogy hát elég szánalmas a memóriám. Ezt azért tartom fontosnak elmondani, mert ezek a hangfelvételek, amik összegyűltek ez alatt a néhány hónap alatt, azért gyűltek össze, mert tehát azért, amit az előbb elmondtam, na, hát elmondtam az előbb, nem? Tehát nagyon könnyen elfelejtek dolgokat. Na, megpróbálom értelmesen elmondani. Az egész úgy kezdődött, hogy 20 éves vagyok. Vagy 21. Na mindegy. Tehát most 20 éves vagyok, de az egész memória problémám 17 éves koromban kezdődött, amikor leégett a nyaralónk a Balatonnál. Most persze megkérdezhetnék, hogy honnan emlékszem ezekre a dolgokra, ha egyszer mindent elfelejtek. Hát nem mernék rám megesküdni, hogy minden úgy történt, ahogy majd elmesélem. Néhány részletet utólag kellett kipótolnom, de mivel alig van fantáziám, nem fenyeget az a veszély, hogy túlságosan kiszínezem a dolgokat. Na, ott tartottam, hogy leégett a nyaralónk a Balatonnál. Én nem nagyon szerettem ott tölteni a szünidőt. A szüleim rángattak le magukkal minden évben erre a szokásos grillezés után a nyugágyban fekszem 12 órán át nyaralásokra. Sőt, ha igazán őszinte akarnék lenni, akkor azt mondanám, hogy egyenesen utáltam az egészet. Házastól, kertestől, grillsütőstől, úgy, ahogy volt. Biztos ismerik ezeket az alpesi tetős kis kétszintes faházakat. Ha éjjel átfordultam a másik oldalamra, válaszképpen akkorát recsent, mintha mindenki egyszerre törte volna ki a lábát az egész világon. Gyűlöltem azt a házat. A szüleim viszont imádták. Nem is sikerült egykönnyen elfelejteniük. Minden évben megemlékeznek arról a bizonyos augusztusi éjjelről, amikor végig kellett nézniük, ahogy az egész épület porig égett.
Ami azt illeti, elég gyászos nap volt ez az én életemben is, ugyanis nekem is végig kellett izgulnom a látványosságot, csak azzal az aprócska különbséggel, hogy én nem kintről néztem, hanem azt hiszem, ezt hívják gyermekkori traumának. Bennégtem a nyaralónkban. Na persze nem egészen, hanem csak úgy félig meddig. A tüzet egyébként valószínűleg apám cigarettája okozhatta, amit lefekvés előtt szokott elszívni, de nem hibáztathatom se őt, se az anyámat a történtekért. Úgy tudták, hogy nem alszom otthon aznap, de mindegy, ez egy hosszú történet. A csajról kiderült, hogy gyűjti a Kinder tojás figurákat, és én azt képtelen voltam elviselni abban az időben. Mindegy, ez egy másik történet. A lényeg az, hogy mikor a nyaraló lángolni kezdett, nekem nem szólt senki, mert azt hitték, hogy a Kinder tojásos csajnál alszom. Szóval a ház már javában ég, én meg békésen alszom a szobámban. Nagyon jól aludtam, jó mélyen. Még álmodtam is. Valami olyasmit, hogy az egész nyaraló ég a fejem fölött. Aztán kinyitottam a szemem. Égett. Első rémületemben gyorsan visszaaludtam még jó néhány percre, aztán mikor már nagyon melegem lett, és a lángok már a talpamat nyaldosták, sikítottam egy egész rövidet, és egyszerűen kisétáltam az égő romok közül. Oda csoszogtam anyóhoz és apuhoz a füstölgő papucsomban. Egy darabig csak néztünk egymás szemébe, aztán mindhárman elájultunk. Ezután kezdtek el megváltozni a dolgok a fejemben. Ekkor kezdődött az elfelejtős korszak. Minden lehető dologról meg tudtam feledkezni, semmi sem okozott gondot. Bármit el tudtam felejteni, időpontokat, fontos dátumokat, találkozókat, utcaneveket, az anyám nevét. Nem tudtam megjegyezni, hogy melyik szakra járok az egyetemen, és egyre nehezebben találtam haza. Nincs arcmemóriám, nincs névmemóriám, nincs számmemóriám, szagokat sem tudok megjegyezni. Az embereket állandóan összekeverem. Egy családi ebéd alkalmával eljött hozzánk az egyik barátunk. Elkezdődött a szokásos ebédelős társalgás. Megkérdeztem tőle, hogy megy neki mostanában a hegymászás. Nagy csönd lett. Apám és anyám a csirkét bámulta. Nem értettem, mi rosszat mondtam, de aztán a vendégünk elmosolyodott, és azt mondta, hogy elég rosszul, mert a tolószéke mindig elakad a csalámban. A nap hátra levő részét kétségbeeséssel töltöttem. Úgy éreztem magam, mintha nem is ember lennék, hanem valami sokkal egyszerűbb. Egy sejt, ami csak táplálkozni tud, és veszélyt jelent mindenkire, még önmagára is. Igen. Egyszer az is kiment a fejemből, hogy nincs jogsim, és egyáltalán nem tudok vezetni. Apám őrjöngött. Most persze megkérdezhetnék, hogy honnan emlékszem ezekre a dolgokra, egyszer mindent elfelejtek. Hoppá. Ezt már mintha elmondtam volna. Vagy nem? Na jó, inkább haladjunk. Szóval ekkor kezdtem el a cetlizést. Mindent felírtam, amit az agyamban kellett volna eltárolnom, de a dolog nem jött be igazán. A cetliket folyton elvesztettem, beléjük fújtam az orrom, vagy csak egyszerűen elfelejtettem őket elolvasni. A következő lépés az öntapadós matrica volt. Lefekvés előtt felírtam a másnapi teendőket, és ráragasztottam a homlokomra. De mivel reggelente gyakran elfelejtek fogat mosni, és ezáltal szembenézni magammal a tükörben, az egésznek annyi eredménye lett, hogy akikkel együtt utaztam a buszon, végre jól kiröhöghették magukat. Az igazán jó pofák pedig hangosan esküdöztek, hogy nem felejtik el megetetni a kutyát. Szóval 20 éves koromra úgy lerobbant a memóriám, hogyha most valaki nekem szegezné a kérdést, hogy fiú vagyok-e vagy lány, hát simán tudnék rá válaszolni, azért még nincs ekkora baj, csak hát az ember mégsem élhet memória nélkül. Az egy dolog, hogy nem tudok verseket megtanulni, de hogy ne legyenek barátaim, mert egyszerűen elfelejtem őket, azért ez elég nyomasztó. Kifogytam az ötletekből. Mivel pszichiáterem nem volt, a szüleim vették kézbe az agyamat. Az ügyemet. Elvittek valami külvárosi kuruzslóhoz, hogy hipnotizálja ki belőlem ezt a szörnyű korságot. Többször nekirugaszkodott a feladatnak, de egyszer sem sikerült. Aztán torkig lett a dologgal, és tudatta apámékkal, hogy tökéletesen alkalmatlan vagyok a hipnózisra. Én mindent megpróbáltam, de amikor a hipnózis végén elhangzik az ominózus mondat, tudják. Miután csettintek, felébredsz, és nem fogsz
emlékezni semmire. Hát persze, hogy nem fogok emlékezni semmire, ez aztán a gyógymód. Állandóan meg vagy fázva, akkor menj az északi sarkra, ott nem szúrsz szemet senkinek, ha mindig náthás vagy. A csettintés után jó negyedórás röhögő görcsöket kaptam, de végül is az állapotom, hogy úgy mondjam, szinten tartását mégiscsak a külvárosi sarlatánnak köszönhetem. Volt ugyanis neki egy remek kis másodállása. Műszaki adásvétellel foglalkozott. Az utolsó kezelés után, miközben anyámék megpróbáltak rossz kedvre deríteni a görcsös röhögésből, a csodadoktornak felcsillant a szeme, és átszaladt az utca túloldalán lévő üzletébe. Mikor visszajött, már a kezében tartotta a megoldást. Egy diktafon volt az. Egy miniatűr digitális diktafon, olyan mikrofonnal felszerelve, amivel még egy csiga személynek a suhogását is rögzíteni lehet. Ahogy megcsillant rajta a fény, úgy éreztem, mintha rám kacsintott volna valaki. Ez lesz a megoldás. A sarlatán azt mondta, tegyem csak el. Biztos elege volt már belőlem, vagy... Nem is tőle kaptam a diktafont. A szüleimtől kaptam karácsonyra, vagy... Ja nem, de... Nem. A szüleimtől egy 3000 forintos fényképezőgépet kaptam, vagy nem? De. Az biztos, hogy pénzt nem adtunk ki érte. A szüleim nem vennének nekem ilyen drága cuccot. Jó, akkor mégiscsak jól mondtam. Elnézést, néha iszonyúan meg tudom kavarni magam. Mindegy. Tehát lett egy diktafonom, amit nem kellett a homlokomra ragasztani, sőt, az a veszély sem fenyegetett, hogy belefújom az orrom. Valakinek műlába van, valakinek üvegszeme, nekem miért ne lehetne mesterséges memóriám? Csodálatos érzés volt. Sikerült szert tennem 50 megabyte digitális emlékező tehetségre. Még aznap este felmondtam rá az első üzenetet magamnak. Megmutatom. Furcsa dolog történt tegnap a nagy vizit közepén. Besétált egy féldisznó. Hoppá, ez nem az volt, ez majd később, ez más. Elnézést. Ez lesz az. Lajos, holnap szeptember 15-én lesz anyád névnapja. Ne vegyél neki talpmasszírozó hengert. Ja, és anyádat Máriának hívják. Szokatlan érzés volt. Reggelente nem úgy ébredtem, mint aki azt se tudja, hogy hol van, hanem adataim voltak arról, hogy minek kell aznap történnie velem. Ez nekem újdonságnak számított. 5-én reggel 10 órakor konzultáció az egyetemen Zászlós Artúr professzorral. Bajszos, barnahajú, kicsit sántit. Az egyetem a pesti oldalon van. 1 kiló kenyér, 2 liter tej. A boltossal beszélek ezelően, a múltkor becsapott, és te lebuktattad. Persze azért a diktafonos módszer sem mindenható. Kéket told előre ütközésig, de nehogy rányomt, mert attól felrobbanhat. Hát, még nem robbantam fel, úgyhogy még biztosan nem nyomtam rá a kéket. Bár fogalmam sincs róla, hogy mi a franc lehet az. A diktafont mindenhová magammal hurcoltam. Felmondtam a fontosabb helyek elérési útvonalát, a metróban felvettem az összes megálló nevét, ahogy bemondja a hangszóró, és mindegyikhez hozzárendeltem egy objektumot. Így végre tudtam, hol kell leszállni, ha például moziba akarok menni, meg ilyesmi. Marha jó. Itt lakik a nagyanyád a Ferivel. A Feri a nagyapád. Itt soha ne szállj le, tartozol az újságosnak. Itt, nincs semmi. Planetárium. Olcsó pizza bal oldalon. Fodrász. Mozi. Könyvtár. Átszállás a 7-es buszra. Na igen, a 7-es busz. Itt kezdődött minden. Ez volt a fordulópont. Ekkor jöttem rá, hogy a diktafont úgynevezett egyéb dolgokra is lehet használni, nem csak arra, hogy üzengessek magamnak. Történt ugyanis egy kis malőr. Az ingem felső zsebében pihenő diktafon rec, azaz felvétel feliratú gombja érintkezésbe lépett egy levél C-vitaminnal, amit szintén az ingem felső zsebében hordok. Meg az a rengeteg repülő, össze-vissza röpködnek, aztán csodálkoznak, hogy nincsenek évszakok. Hát igen, az emberiség szép lassan tönkreteszi ezt az egész bolygót. Aztán mire észbe kapnak, már késő lesz. Volt, nincs ágy, ugye? Tudja mit, Marika? Megérdemelné ez a fene nagy civilizáció, ha az állatok átvennék a hatalmat az egész világon. Hát ja,
Némelyik állatnak több esze van, mint a legtöbb embernek. Meg a vadállatok is. Azok is csak akkor ölnek, ha éhesek. Az ember meg egyiknek kicsit több pénze van a másikánál, már ugrik és neki az ölik egymást, mint akiknek nincs eszük. Ember embernek farkassa. Tudja, mit mondok, Gyula? Jaj, szívbaj kerülget mindig ettől az ordinári hangtól. A francért kell így bömböltetni. Ma már mindent számítógéppel csinálnak. Aztán az emberre szép lassan nem is lesz már szükség. A fiamnak is van számítógépe, el se lehet cibálni előle. Ott ül egész nap, mint akinek... mint akinek... elmentek otthonról, na. Hát azért jó alsza van, Marikám. Látná a sógoromnak a komputerét, épp csak a kávét nem hozza az ágyba. Kávéautomata? Nem, pont azt mondom, hogy azt nem hozza az ágyba. Ilyen jól megy egyeseknek. Kár, hogy én kettes vagyok. Érti, kettes. És mit dolgozik a sógora, ha nem vagyok Windisch Gréc? Elnézést, leszáll fiatalember? Igen. Na, hogy le akartam szállni. Már majdnem átharaptam az egyik kapaszkodót. Hazafele mellett azon gondolkodtam, milyen ember lehetett, aki kitalálta, hogy ha az indiszkrét helyett Windisch Grécet mond, akkor az ilyen vicces. És mikor lefekvés előtt bekapcsoltam a diktafont, hogy felmondjam rá a másnapi tennivalókat, hirtelen újra szembe találtam magam Gyula és Marika csodás szereplésével. Először nem értettem, hogyan került rá, de nagyon megörültem neki. Végre volt valami, amit az ember úgy el tud mesélni másoknak. Nem mintha sokat járnék társaságba, de ez az eset rádöbbentett valamire. Mihez kezdek majd, ha egyszer a gyerekeim elkezdenek kérdezgetni a fiatalságomról? Elsorolom nekik a metró megállókat. Egy szóval rájöttem, hogy az emlékeimet ugyanúgy archiválnom kell, mint a többi adatot. Például mit mondanék, ha megkérdezné valaki, hogy mi a hobbim? Na persze, ilyet már nem szokás kérdezni, hiszen az, hogy hobbi, egy nagyon hülye szónak számít manapság, de ha mégis megkérdezné valaki, akkor azt mondanám, hogy a sárkányrepülés. Ez jól hangzik, de nem egészen igaz, mert bár sárkányrepülő oktatóm tényleg van, csak az oktatás nálunk abban merül ki, hogy ő sztorikat mesél, én meg hallgatom. Sztori? Ez is milyen hülye szó. Sztori. Van egy sztorim. Ez az én sztorim. És akkor rájöttem. Sztorikat kell gyűjtenem. Ez az oktatóürge pedig tényleg egy ilyen igazi sztorizós fazon, bár ezt elég kevesen hinnék el róla, ugyanis egy 10 betűsnél hosszabb szót csak hosszas gyötrődés után tud kimondani. Hát dadog, de nagyon durván. Egyszer megszámoltam, annak a szónak, hogy rezes banda 17-szer futott neki, aztán megpróbálkozott a részfúvós zenekarral, de azt 3 után feladta, végül beérte azzal, hogy a Laciék. De ha ez az ember elkezd történetet mesélni, és a hallgató elég türelmes ahhoz, hogy végig szenvedje vele az első pár mondatot, utána, mikor már belemelegszik a cselekménybe, akkor egyszer csak abba hagyja a dadogást, és a végén pedig már olyan választékosan fejezi ki magát, amitől valahogy újra dadogni kezd. Sosem járt logopédusnál. Pedig sokra vihette volna. Mármint a logopédus. Az igazi nevét nem hajlandó elárulni, a klubban pedig mindenki Sárkánynak hívja, illetve Sásárkánynak, mert a becenevét sem tudja dadogás nélkül kimondani. Nagyon szeret nekem sztorizni, hiszen én pár óra múlva elfelejtek mindent, és így elég sokszor elmondhatja ugyanazokat a történeteket. Ezért is próbáltam ki először ő rajta a rejtett diktafonos módszert. Bedugtam a zsebembe. Hát, nem mertem neki elárulni, hogy felveszem, amit mond, mert féltem, hogy ettől még jobban fog dadogni, és akkor nem lesz elég a diktafon 300 perces kapacitása. Mikor felhívtam egy telefonfülkéből, hogy megkérdezzem, jó-e neki a péntek 5 óra, az összes egység lement a vadi új kártyámról, pedig csak annyit mondott, hogy legyen inkább 6. Szevasz, Sárkány, megjöttem. Hello, Lajos! Elromlott az egyik Hello, Lajos! Elromlott az egyik lep. Ki kell cserélni az egészet.
Na mindegy. Gyere, foglaljunk helyet. A következő fél órát a hogy vagy kösz jól frázisoknak szenteltük, ezért ezzel nem húzom az időt, hanem inkább megmutatom Sásárkány egyik kedvenc történetét, aminek a lakott területen való repülés veszélyei címet adtam. Lakott terület fölött természetesen tilos alacsonyan sárkány repülni, de bevallom, egyszer kipróbáltam. Egy júli. Igen, emlékszem, a Kudlik Júli vezette a tévében. Július. Ja. Egy július este nem a szabályzattal, és berepültem a külváros fölé. A nap már lement, de az ég, az még világított. Nagyon alacsonyan repültem, és nem gondoltam semmire, nem nem érdekeltek a magas feszültségű villanyvezetékek, az sem zavart, hogy lassan rámesteledik. Csak meg akartam nézni, hogy mit csinálnak az emberek. Hogyan lépnek be a kertkapun? Vagy hogy kiállnak egy kicsit vakarózni a verandára, mielőtt bemennének tévét nézni. Az utcákon nem volt már senki. Olyan volt az egész, mint valami mesebeli város, ahonnan mindenki megszökött. Nem is hiányoztak az emberek. Úgy éreztem magam, mint egy velociraptor az őskorban, amikor még nem léteztek értelmes lények. Már annyira beleszédültem a repülésbe, hogy majdnem elkezdtem víjogni, de aztán megláttam egy fickót, aki egy nagyon hosszú utcán gyalogolt a buszmegállóhoz. Tudod, az öltönyös, aktatáskás fajta ilyen, hogy mondják? Jupi. Nem, teljesen normális haja volt. Nem hippi, jupi. Jó, mindegy. Tehát a fickó megy az úton a buszmegálló felé. Na, erre látom ám, hogy az arra párhuzamos utcában meg a busz robog a megálló felé, de legalább 100-zal, majd szétesik. A fickó nem láthatott át a másik utcába, én viszont odaföntről jól láttam mindkettőt, a fickót is, meg a buszt is. Nyilvánvaló volt, hogy az aktatáskás ezt a buszt ezen az estén nem fogja elérni. Ismerem azt a járatot. Ha lekésed, fél óráig nem jön belőle még egy. Elkezdtem körözni a fickó feje fölött, és egyre alacsonyabbra ereszkedtem. Elkezdtem óbégatni odaföntről, hogy jön a buszod, de nem hallotta. És mikor jobban megnéztem, láttam, hogy ilyen fejhallgató van neki a fején. Még alacsonyabbra ereszkedtem, és pont akkor értem a fickó feje fölé, amikor az meglátta a buszt befordulni a sarkon. Megállt, földhöz vágta a táskáját, fölemelte az arcát az ég felé, és gondolom káromkodni akart, de csak addig jutott el, hogy az Isten... Mert ekkor, hát most képzeld el, meglátott egy röpülő férfit piros bukósisakban. És én nem tudom, mi játszódhatott le a fejében, vagy hogy mit indított el benne ez a látvány, és a mai napig nem tudom felfogni, hogy miért mondta, amit mondott. Mit mondott? Azt mondta. Hülye. Pedig én csak segíteni próbáltam. Hogy lehet valaki ilyen bunkó? Remélem elküldted a francba. Hát nem igazán. Tudod, olyan gyorsan történt ez az egész. Nem nagyon volt időm beszélni. Meg hát mit lehet erre mondani? Szóval soha ne röpülj a házak ne röpülj a házak Sokat gondolkodtam ezen a szón, hogy jó? Hülye. Mit lehet erre mondani? Én se tudnék rá mit reagálni. Lajos. Mert ha durvábbat mond valaki, ez egy dolog, arra lehet válaszolni. De ez a szó így magában teljesen lebénítana. Nem vagyok hülye. Maga téved. Mondanám, de érezném, hogy itt valami sokkal bonyolultabb dologgal kéne szembenézni. Talán írunk egyszer egy könyvet erről, Sásárkány. Rendben. Igen. Rengeteg dolog van az életben, aminek egyszer muszáj a végére járni. Itt van például a kapcsolatom a szüleimmel.
tökéletesen hiány van, bármiféle. Amikor az ember azt hallja, hogy szülő-gyerek kapcsolat, akkor megjelenik előtte egy kép. Nekem nincs ilyen képem. Soha nem is volt. Például fogalmam sincs, hogy mit gondolnak rólam. Igen, néhány éve rám gyújtották a nyaralójukat, és ezért biztos éreznek valamiféle bűntudatot irányomban, de nem tudom. Annyira meghallgatnám egyszer, hogy miről beszélnek, ha kettesben vannak, és én nem vagyok otthon. Amikor ez eszembe jutott, ránéztem előbb a diktafonra, aztán a nappali közepén álló hatalmas ikebanára. Mit fotorászolott az ikebanán? Semmit, csak volt rajta egy száraz levél. Minden levél száraz rajta, Lajos. Attól ikebanán. Hagyd békén! Jó, persze, csak... Itt lesztek a nappaliban? Apa? Mi van? Itt lesztek a nappaliban? Miért? Talán nincs jogom hozzá, hogy itt legyek? Csak kérdeztem. Talán zavarlak valamiben? Nem, dehogy is. Nekem most amúgy is el kell mennem. Hát akkor menjél! Jó. Na, hát akkor én megyek. Sziasztok! Este hazajössz? Persze, hogy hazajövök. Mindig hazajövök. Hoznál kenyeret hazafelé? Hát nem ígérem, de megpróbálom. Miért nem mondod fel a diktafonodra? Azért van, nem? De majd kint az utcán felmondom. Sziasztok, szia, apa! Apám a fotelben ült. Apám a fotelben ül. Apám a fotelben él. Róla elég annyit tudni, hogy a kedvenc étele a dinoszaurusz formájú Mirelicci befasírt. Először mindegyiknek leharapja a farkát, és csak azután lát neki az evésnek úgy igazából. Egyébként ő mindig csak akkor köszön nekem, ha megérkezem. Ha elmegyek, soha nem mond semmit. Aznap is csak rágta tovább a dinoszauruszokat, miközben egy termékkatalógust olvasgatott. Mari! Figyelj ide egy kicsit! Mondjad. Képzeld! Kiszámoltam, hogyha annak idején nem szülted volna meg a Lajost, most pont összegyűlt volna a pénz egy ilyen házi mozi rendszerre, kivetítővel együtt. Jézusom, Miki! Hogy jutnak az eszedbe ilyen marhaságok? Ha az előző 3 évben megspóroltuk volna a zseppénzét, mert hangsúlyozom, csak a zseppénzét, akkor a jövő hónapban vehettünk volna neked egy olyan eredeti, 19. századi mahagóni fésülködő asztalt. Tudod, melyikre gondolok? Ezt most komolyan mondod, vagy hülyés? De még mennyire, hogy komolyan mondom. Most számoltam ki. Nézd csak meg! Hát én ezt nem hiszem el. Hát ez hihetetlen. Tessék, itt van. Feketén, fehéren. Miki, te most ugye hülyéskedsz velem? Dehogy hülyéskedek, hát nézd meg, itt van. Ezt most teljesen komolyan mondtad? Igen. Most mi bajod van? Várjál. Te most arról beszélsz, amelyik úgy el volt kerítve, és nem szabadott hozzányúlni? Na, hogy arról beszélek. Amelyiknek azok a kis intarziás fiókjai voltak? Na, hogy az intarziás. A jövő héten már ott állhatott volna a hálóban. Várjál. Egy olyan kis Biedermeier zsámolyjal, nem? Ha hozzáveszem a karácsonyi, meg a szülinapi ajándékokat csak az elmúlt 1 évben, akkor minden további nélkül kijött volna a zsámoly is. Mit is kapott karácsonyra? Fényképezőgépet. Jó, hát szokta használni egyáltalán? Nem tudom. Egyszer mutatott valami régi felvételt, amit azzal az idióta haverjával csinált. Tudod, az a műrepülő, vagy sárkányeregető, vagy mi a franc? Az a dadogós. Arra költi a zseppénzét, hogy rögdösön, mint egy hülye? Mit tudom én, mire költi? Tehát tériszonya van. Itt valami nagyon nem stimmel. Mire költeti a zseppénzét? Halvány lila gőzöm sincs róla. Gondolod, hogy hazudik? Van barátnője? Nem hiszem. Jézusom! Mi van? Akkor lehet, hogy arra költi. Mire? Mennyibe kerül mostanában egy ilyen... Mi? Hát tudod, egy ilyen... Mi? Hát, egy ilyen nő. Érted, mire gondolok? Na. Prostituált, na. Honnan a fenéből tudjam? Mi a fenéről beszélsz? Mi ez már megint? Kihallgatás? Most miért vagy ideges? Honnan a fenéből tudnám, hogy mennyibe kerül? Ha miért nézel engem? Elment az eszed?
Jézusom, Mikkel, nyugodj már! Nyugodjak meg! Mit gyanúsítgattél? Hülyességekkel! Miklós! Nem mondd ki így a nevemet még egyszer! Ki nem mondd így még egyszer! Miklós, mi bajod van? Miről beszélsz? Megmondjam, hogy mi bajom van? Megmondjam? Az a bajom, hogyha nem fejezed be ezt a rohadt gyanúsítgatást, tényleg az lesz a vége, hogy elmegyek egy nőhöz, aztán sírhatsz, hogy milyen hülye voltál. Mert te tehetsz róla. Azt jobb, ha tőlem tudod. Csak te tehetsz róla. Mert nem én szoktam úgy feküdni alattad az ágyban, mint egy darab fa. Komolyan mondom, úgy érzem magam veled szex közben, mint egy dagadt gyerek, aki föl akar mászni a fára, de mindig letörik alatta az ág. Miklós! Azt hiszem, ez a csattanás egy pofon volt. Elég sokszor meghallgattam a felvételt, de nem tudtam eldönteni, hogy melyikük kapta a másiktól. Lehet, hogy anyám adta apámnak a hasonlatért, de az is lehet, hogy anyám kapta az újabb miklósozásért. Lehet, hogy egy kicsit szentimentális vagyok, de ez az én szempontomból teljesen mindegy. Másnap vettem egy csomag rágót a zseppénzemből. Esküszöm, folyton olyan érzésem volt, mintha egy olyan 19. századi fésülködő asztal fiók gombjait rágnám. Azt hiszem, nem csoda, hogy ezután elment a kedvem a titokfejtéstől. Úgy látszik, vannak dolgok, amiket nem kell bolygatni. Ezek közé sorolom a szüleimet is. Nem izgat igazán a téma. Adjanak enni, amíg elvégzem az egyetemet, én meg cserébe karácsonykor végighallgatom velük a betlehemi válogatást. Ja, nem vicceltem. Tényleg egyetemista vagyok. Első éves magyar szakos hallgató. 3 éve. A tanulmányaimból persze semmire sem emlékszem. Aki a felvételi pontjaimat összeadta, élete baklövését követhette el. De ezzel az új digitális módszerrel úgy gondoltam, hogy a tanulmányaimat is előbbre lendíthetem. Így titkok helyett verselemzéstant gyömiszköltem a diktafon memóriájába, amit Zászlós Artúr, a magyar irodalom professzora adott elő heti 2 órában. Ha most megmutatnám Zászlós Artúr hétfői előadását, akkor azt mondanák, hát nem valami izgalmas ez a verselemzéstan. Ha viszont megmutatom a csütörtöki órát, akkor... A modern művek esetében természetesen nem lehet szó az úgynevezett formai definiálásról. A belső tartalom vizsgálatánál azonban igenis szemügyre kell vennünk azt a tényt, hogy az irodalom mint olyan önmagára is állandó hatást gyakorol, ezért egy modern vers elemzésekor se feledkezzünk meg arról, hogy igenis létezett valaha egy Vergilius, egy Milton, egy Csokonai, etc. Elnézést. Mintha valaki kiabált volna, nem? Maguk nem hallottak semmit? Maga sem hallott semmit? Magához beszélek, kockás inget. Aznap kockás inget vettem fel, és sajnos az első sorba ültem, hogy jól sikerüljön a felvétel. Maga sem hallott semmit? Most? Hallott kiabálást? Nem, azt hiszem, nem. És most? Most hallott valami? Igen, azt hiszem, igen. Tudja, mi volt ez az üvöltés? Hát nem igazán, de majd elgondolom. Megmondja, mi ez? Igen, de ha... Ezt én sűrítésnek nevezem. Érted? Igen. Tudod, mi az a sűrítés? Nem. Megmutassam? Hát én szívesen. Akarod hallani, hogy mit jelent az, hogy... Hát, ha a többiek is úgy gondolják, akkor... A többiek is úgy gondolják? Maradjunk a helyünkön. Mindenki maradjon nyugton. Ne izgassunk fel. Jól van. Akkor elmondom. Húz a herém a csillagok felé! Húz a herém a csillagok felé! Ha most kiúsznék az óceán közepére, tudom, hogy leengednétek a vizet. Blokkolva van az agyatok. Azért gondoljátok, hogy verset mondok. Az ágyamban meg egy ember fekszik, és a hangjára gondol már 3 napja. Hívd föl telefonon a legjobb barátodat, és mondd, hogy húzd a herét a csillagok felé. Rögtön beteszi majd a kagylót. És visszadugja a fejét a gázsütőbe, amiről csak sejti, hogy valójában villannyal működik. Valaki azt írta valami könyvben, hogy a kutyák azért ugatják az embereket, mert érzik rajtuk, ha nemrég szeretkeztek. Robotkutya egy japán cégtől.
Az állatorvosom tegnap a szívműtétet hajtott végre saját magán. A rokkant nyugdíjasoknak viszont sikerült megépíteniük az időgépet. Ott akarnak lenni, amikor születtél, hogy körbeálljanak és sírjanak végre egy jót. Az űrhajósok is el tudnak tévedni. Húzza őket a heréjük más csillagok felé. Nem sokára történni fog egy csoda. Bekapcsol a távfűtés júliusban, de senki nem fogja érteni miért. Aztán pár év múlva majd elkezdtek aláírás gyűjteni, hogy ne legyen több aláírásgyűjtés, mert mindenkinek elege van már az aláírásából. Adjatok egy kést, le kell vágnom a herémet, repülni akar. Adj egy kést! Ne forgasd a fejed, kockásínjes. Már csak mi vagyunk itt ketten. Hozzád beszélek. Adj egy kést. Sajnálom, nincs nálam kés. Akkor egy ollót. Nincs ollóm. Zsilettpenge. Nincs. Körömcsipesz. Nincs körömcsipeszem. Jól van, akkor legalább jegyezd meg, amit mondtam. Rendben? Igen. Megjegyezted? Igen. Na, hadd halljam. Emlékszel-e még? Mi volt ez? Sűrítés? Úgy van! Sűrítés. Sűrítés! Na viszlát! Viszlát! Viszontlátásra. És maga is vágjon le magáról valamit, kockásinges. Így nem fog tudni repülni, ha úgy adódik. Érti? Nem tudom eldönteni, hogy tényleg megbolondult, vagy csak egyszerűen elege lett a pedagógusi pályából. Hazafelé menet még remegett egy kicsit a lábam. Zászlós Artúr lába viszont soha többé nem lépte át az egyetem küszöbét. Nem tudom, mi lett vele, de mióta meghallgattam a sűrítését, azóta mindig ő jut eszembe, valahányszor csak meglátom az aláírásomat. Csak ostobán tudnám megfogalmazni, mit jelent nekem ez a mondat, úgyhogy inkább mindenki fogalmazza meg saját magának. Adok erre mondjuk úgy 20 másodpercet, annyi talán elég lesz. Addig hallgassunk egy kis zenét. Ezt a felvételt egyébként a Zeneakadémián kalózkodtam. Elég sok benne a köhögés, de azért élvezhető. Nagyon szeretem ezt a számot. Persze ezt nem csak ezért mutattam meg. Egy történet fűződik hozzá, pontosabban miután kihömpölyögtem a többi műértővel a Zeneakadémiáról, én velem történt valami. A rengeteg ember között megpillantottam egy vak férfit. Olyan 60 körül lehetett. Elkezdtem követni. Gyerekkoromban én azt hittem a vakokról, hogy a fehér bot valójában egy fémdetektor, és hogy ők valójában azért járkálnak folyton ezzel a detektorral, mert kincsekre vadásznak. És ahol a bot sípol egyet, ott egyszerűen elkezdenek ásni, amíg meg nem találják a kincset. Azt hittem, ez a foglalkozásuk. Aztán apám elmagyarázta a foteljéből, hogy őket egyáltalán nem érdeklik a kincsek, mert úgysem látnák, és nem tudnának vele mit kezdeni. Na mindegy. Szóval, amikor megláttam a bácsit, rögtön a nyomába szegődtem. Talán a régi beidegződés miatt, hogy hát, ha talál valamit. De nem talált semmit. Csak ment. Gondoltam, megszólítom, és megpróbálok beszélgetni vele. Elnézést, bocsánat, ne haragudjon. Okvetlenül szükség van mind a 3 formulára, fiatalember. Tessék? Hogy feltétlenül el kellett mondania mind a 3-at, elnézést, bocsánat, ne haragudjon. Vagy a bocsánatot az elnézésért kérte, a ne haragudjonra pedig a bocsánat miatt volt szükség. Fiam, azért szólított meg, hogy megmutassa, milyen az, amikor idétlenül nyihog? Nem, dehogy is, nem, dehogy. Maga szeret mindent többször elmondani? Ezt, ha már hallottam volna. Van még valami a tarsójában, fiatalember, vagy csak ennyit kívánt megosztani velem? Nem. Ide figyelj, fiam, én szívesen segítek neked, ha valami problémád van, de ha nem haragszol, elég sok dolgom van. Elnézést, én filmrendező vagyok, és... Remélem nem neheztel, amiért letegeztem. Nem, dehogy... Na, én egy filmrendező vagyok, és... Hallgatom. Szóval filmrendezőnek tanulok, és hát most... Egy olyan feladatot kaptunk, egy olyan dolgot kell csinálnunk. Ugye nem haragszol meg, ha nem nézem meg egy filmedet se?
Nem, de hogy... Ez jó. Mindig sejtettem, hogy a vakoknak nagyon jó a humorérzék. Nem viccből mondom, fiam. Hogy akarsz így filmet rendezni, ha nem tudsz elmondani egy értelmes mondatot? Hát... Ráadásul ez a csirnálnunk, hát nem is tudom. Igen. Na jó. Én nem vagyok igazából filmrendező, illetve nem annak tanulok, hanem új stratégiára volt szükségem. Úgyhogy még nagyobb baromsággal rukkoltam elő. Nagyon érdekel a rádió, és riportot akarok készíteni egy... Ja, hát az úgy teljesen más, világos. Hát én sem hiszem, hogy a rádiónak bármi köze lenne a verbális kommunikációhoz. Nagyon jó szakmát választottál. Figyelj, ha akarsz, nyugodtan beszélgethetünk úgy is, mintha filmrendező lennél. Ha neked úgy könnyebb, én szívesen alkalmazkodom. A világért sem akarlak összezavarni. És kinek az osztályába jársz? De én nem vagyok... Na jó, hát most erre mit mondjak? Esetleg a Makkárolyéba? Hát, jó, igen. Láttad azt a legutóbbi filmjét? Hát, tudod, melyikre gondolok? Hát még nem. Nagyon szép film, az érdemes megnézni. Maga látta? Nem. Nem szoktam moziba járni. Érted, mire gondolok? Igen. Vicceltem. Igen. Hát fiam, borzasztó fárasztó vagy, de ha esetleg meghívsz egy kávéra, akkor megpróbálom sztornózni róla ezt a képet a fejemmel, és akkor együtt kiderítjük, hogy mit szerettél volna kérdezni. Rendben? Persze, hogyne, igen. Még valamit tegyél meg a kedvemért. Most válasz ki a persze, hogyne igen közül azt, amelyik a legjobban tetszik, és próbáld meg csak azt az egyet mondani. Hogyne? Remek. Mehetünk. Miért nem néz rá a lábad elé? Nagyon fáj. Nem vészes. Nézze, ne haragudjon. De igenis haragszom. Most nagyon megbántottál, fiam. Én nem tudok nézni. Hogy mondhatsz ilyet egy szegény, vak öreg embernek? Hát ilyenek a mai fiatalok folyton rágógumiznak. Most viccelt, ugye? Vág az eszed, mint a borotva pamacs. Na, ez nem volt vicces? Ez már nem számít jó tréfának manapság? De, még nem is hallottam, ez jó. Borotva pamacs, ez jó poén. Akkor a mai fiatalok így reagálnak, ha jó poént hallanak. Miért nem viaksz úgy, mint az előbb? Remélem nem vagy sértődős. Nem. Az se baj, hogy tegezlek? Nem, dehogy is nem baj. Vagy, nem baj. Jó van, fejezd be a szócsatát. Megjöttünk. A kávézó egy félreeső utcában volt, egészen közel. Csókolom, Klárika, de régen nem láttam. Kezit csókolom. 2 kávét kérünk. Gondoltam, nem fenyeget a lebukás veszélye, ezért, hogy tökéletes legyen a felvétel. Mit tettél ide az asztalra? Tessék? Valami koccant az asztalon. Ja, csak a telefonom, mobil telefon. Mi történt? Hogy ezt a rezes fejű szűzmet. Mi a baj? Addig hallgattam a sületlenségeidet, amíg elfelejtettem, hová indultam. Hová? Elmúlt már 8 óra? El. Baj van? Fel kellett volna hívnom a mennyemet. Megengedsz nekem egy hívást a telefonodon? Nagyon rövid lesz, ígérem. Hát... Csak annyit kell tudatnom vele, hogy még élek. Ne félj, nem szokott sokáig érdeklődni. Mondhatom a számát? Én... Ne haragudjon, én meg akartam mondani. Az az igazság, hogy ez nem mobiltelefon, hanem egy... Nem volt mit tenni. A telefonom egyáltalán nem volt nálam. Elfelejtettem magammal vinni. Ez egy diktafon. Diktafon? Igen. Jó van, fiam, megértem, de nekem elég lett volna, ha csak annyit mond, hogy nem lesz pénze kifizetni a számlát. Nem kell azt szégyelni, és nem kell hazudnia nekem csak azért, mert én nem látom, hogy mi az. Tudom, hogy nem olcsó mulatság a telefonálgatás. Jaj, ne tessék félreérteni, ez tényleg egy diktafon. Én nem azért mondtam, szívesen odaadnám a telefonom, de otthon felejtettem, tudja, nagyon rossz a memóriám, folyton elfelejtek mindent. Ez tényleg egy diktafon. Diktafon? Igen. És talán be is van kapcsolva? Igen, én... Ne haragudjon, kikapcsolom. Hagyja csak. Megnézhetem? Persze. Hát, ahhoz képest elég vékonka. Ráadásul nem is zúg. Fiatalember miért akar bolondot csinálni belőlem? Ez digitális, azért nem zúg. Esküszöm, én... És bocsánatot kérek, amiért nem kérdeztem meg, hogy szabad. Digitális. És most is veszi, amit mondok?
Igen, ha ide tetszik adni, már is kikapcsolom. A nevem Otto. A nevem Herendi Otto. Herendi, mint a porcelán. Visszahallgathatnám? Legalább a hangomat hagyd lássam egyszer kívülről. Természetesen a felvételnek itt vége szakadt. Visszahallgattuk az egészet. Pontosan 12-szer. Herendi Otto pedig minden egyes zöreiről pontosan elmondta, hogy micsoda. És elárult egy titkot. Tudta, hogy neki fogok menni annak az oszlopnak, és direkt nem szólt. Jó érzés volt látni, ahogy a hangját hallgatta. Mintha tükörbe nézett volna. Másnap fogtam a diktafont, és elmentem Sársárkányhoz egy újabb sztoriért. Már úgy végeztem a dolgom, mint egy igazi profi. Tényleg, azt még el sem meséltem, hogy ismertem meg Sársárkányt. Egy ilyen kissé megalomán udvarlási akciómban működött közre, mint légi felvételkészítő. Azt találtam ki, hogy kiírom egy lány nevét benzinnel egy elhagyatott parkolóban. Nem tudom már, hogy hívták, de jó hosszú neve lehetett, mert összevásároltam majd 10 liter benzint. Sársárkánynak meg az volt a dolga, hogy miután begyújtom a feliratot, ő lefényképezi a lángoló betűket a levegőből. A dolog végül mégse jött össze, mert mielőtt rádobhattam volna a gyufát, oda parkolt egy busz. Azért a buszt lefényképeztük, és meg is mutattam a lánynak. Azt hiszem, nem értettem, mit akarok tőle. Hát ez annyira nem volt érdekes. Úgyhogy jöjjön inkább helyettem valami sokkal szórakoztatóbb. Következzék a sárkányrepülés királyának újabb története. Fogadják szeretettel Sársárkányt, a sztori királyt. Vissza kéne vennem magamból, kezdek úgy beszélni, mint egy szárműsorvezető. Lakott terület fölött. Ezt a sztorit már mesélted. A fickó, aki versenyt futott a busszal, aztán lehülyézett, nem? Hogy honnan? Megjegyeztem. Most hülyés... Nem. Hülyéskedsz? Na jó. Akkor elmesélek egy másikat. Ez is így történt a városban. Pontosabban annak is a legszélén. Tudod, hol van a bolondok háza? Igen, anyám testvérét szoktuk ott meglátogatni. Ha jól emlékszem, benzinkútnak képzeli magát. Fú! Ez igen. Na, szóval, akkor biztos láttad már azt a kis házat. Közvetlenül a Lili ház mellett áll. Egy asszony lakott benne a férjével. Nem, a fiával. Ne dumálj már bele, így nem lehet mesélni. Bocs. Szóval, ott éldegéltek ketten a Dili ház szomszédságában az asszony meg a fia. A sráccal nem volt minden rendben. Minden reggel felmászott a háztetőre, az anyja meg más se csinált egész nap, csak könyörgött neki, hogy jöjjön le. Estére mindig le is jött. Kapott egy nagy frászt, aztán elment aludni. Reggel megkezdődött minden előről. Az asszonynak már nagyon elege lett a dologból. Hetek óta nem járt már dolgozni. Nem volt egy perc nyugta se, úgyhogy átugrott a Dilisek kertjébe egy kis jó tanácsért, hogy hát mit szokás tenni ilyen esetben, ha az ember gyereke kicsit többet jár a háztetőre a kelleténél. El is kapta az egyik gyógyóst, aki éppen a napi virágillatadagját próbálta meg kivonni a levegőből. De fehér köpeny volt rajta, bárki orvosnak nézte volna. Az asszony septiben elsírta neki a bánatát, a gyógyós pedig rögtön rávágta a megoldást. Azt tanácsolta neki, hogy vegyen fel valami rémisztő jelmezt, és ijessze meg a gyereket a háztetőn. Attól majd egy-kettőre elmegy a kedve a tetőjárástól. Az asszony boldogan ment haza, míg aznap éjjel megkopasztott néhány tyúkot, és a tollakat ráragasztotta az otthonkájára. Másnap jókorán felkelt, és nagy nehézségek árán, de sikerült felmászni neki a tetőre, még mielőtt a fia felébredt volna. Elbújt a kémény mögé a csirke jelmezében,
Felragasztott még egy-két tollat az arcára meg a szemüvegére, és mire pirkadni kezdett, már ugrásra készen várta az áldozatát. A tollakba bele-bele kapott a hűvös hajnali szél, aztán a hűvös hajnali szélből meleg reggeli szellő lett, a meleg reggeli szellőből pedig mozdulatlan rekkenő hőség. Az asszony lába már sípadozott. A tollkabát pedig elég fullasztó viseletnek bizonyult. Már 3/4 órája leskelődött a kémény mögül. Teltek a percek egymás után, de a gyerek csak nem jött. Már kezdett aggódni, hogy hát ha valami baja történt. Ő meg közben odafönt idétlenkedik a háztető, mint valami elfuserált baromfi. Úgyhogy gyorsan lekiabált a kéményen keresztül. A srác ágya pont a kályha mellett, átgondolta, ha még alszik, biztos meghallja a kiabálást a kályhából. Szólongatni kezdte hát a gyereket. Azt hiszem Pistinek hívták, vagy valami hasonló elhamarkodott neve volt a szerencsétlennek, na mindegy. Az asszony egyre kétségbe esettebben üvöltözött a kéménybe, de ezzel csak azt sikerült elérnie, hogy jól fölverte az egész környéket. Ez még nem lett volna baj, de a reggeli műsorra felfigyeltek a szomszédos intézmény dolgozói is. A Diliház egyik pedáns főorvosa pedig, akinek az irodája pont a kis házra nézett, egyből kiszúrta, hogy itt valami nagyon szokatlan dolog történik. A látvány önmagáért beszélt. A szomszéd ház tetején egy torruhás asszony üvöltözött a kéménnyel. A doki rögtön át is küldött egy felfecskendezett különítményt a legvakmerőbb ápolókból, hogy lehozzák a háztetőről a titokzatos csirkeasszonyt. 10 perc múlva már megkopasztva feküdt az egyik gumiszobában. És mi történt a sráccal? Miért nem ment fel aznap a tetőre? Beszorult a feje a kályhába. Micsoda? Hát miután felébredt, ment volna ő a háztetőre, ahogy normális emberhez illik, de a kályha elkezdett vele üvöltözni. Ő meg megnézte, hogy ki bújt el benne. Onnantól kezdve nem ment többet a tetőre. Az öregasszonyt viszont én is láttam már a Diliház tetején átsorogni. Minden reggel onnan kuksolja, hogy mit csinál a fia. Igen. Hát, fura egy figura ez a sásárkány. Na, most pedig. Az következik, hogy volt egy ilyen... Egy ilyen... Ja igen, persze, hogy egy ilyen kék. Ja, most nem. Most nem. Nem most. Hello, nekem most... Ja, Cukor Lajos vagyok, és nagyon rossz a memóriám. Nekem most el kell mondanom, hogy mi történt az előző részben. Fogalmam sincs, hogy mi történt az előző részben. Ha emlékeznék rá, akkor az lenne a cím, hogy teljesen normális a memóriám. Nekem viszont nagyon rossz. Ja, van egy diktafonom, digitális. Ez most maguknak is kapóra jön. Az egész akkor kezdődött, amikor félig bennégtem a nyaralónkban. És azóta a memóriám kissé nagyon rossz. Egy ideig cetliket ragaszgattam magamra, aztán megpróbálkoztam a hipnózissal. Miután csettintek, felébredsz, és nem fogsz emlékezni semmire. A megváltás végül egy diktafon formájában érkezett. Mindent rögzítenem kell, különben elfelejtem, hogy mi van, és hogy miért, vagy hogy miről beszélget Marika és Gyula a 7-es buszon. Ember embernek farkassa. És mit dolgozik a sógora, ha nem vagyok Vindisgrét? Hogy mit gondolnak rólam a szüleim. Kiszámoltam, hogyha annak idején nem szülted volna meg a Lajost, most pont összegyűlt volna a pénz egy ilyen... Hogy milyen tanácsokkal lát el a sásárkány repülő oktatóm. Hogy milyen viszonyrendszer uralkodik testünk és az univerzum között Zászlós Artúr professzor szerint. Húz a herém a csillagok felé! Hogy milyennek látnak minket, akik nem látnak minket, vagyis azok, akik a nem látók, a vakok, mint Herendi Ottó. Hát fiam, borzasztó fárasztó vagy, de ha esetleg meghívsz egy kávéra... Hogyne? Miért nem nézni a lábad elé? Biztos hallották már ezt a hülye közhelyet. Mielőtt meghalsz, lepereg előtted az egész életed, akár egy film. Nekem alig vannak emlékeim. Mit fogok én akkor végignézni? Nekem... A Magyar Rádió bemutatja Nagyon rossz a memóriám című hangjáték második befejező részét. Most megmutatnék valamit, ami
Sokáig gondolkodtam, hogy illik-e ilyesmit. A következő felvétel egy nagyon beteg gyerekkori barátomról készült. És nagyon szégyellem magam, mert ő sem tudta, hogy diktafonra veszem a beszélgetésünket, és már nem is tudom megmondani neki, mert akkor láttam utoljára, a kórházban. Az orvosok azt mondták, hogy már csak pár napja lehet hátra, de utálom ezt így mondani. Na, szóval amikor meglátogattam, elég szomorú látvány fogadott. A szobája tele volt mindenféle gépekkel, infúziókkal, meg minden. Úgy feküdt az ágyában, mint egy ilyen olcsó kis nyalóka, aminek rágógumi van a közepében. Szia, én vagyok. Na? Hogy vagy? Vettem neked egy kis... Nem a banánt. Ide rakom az asztalra, jó? Gyere egy kicsit közelebb. Akarok mondani valamit. Igen? Furcsa dolog történt tegnap a nagy vizit közepén. Besétált egy féldisznó a szobám küszöbén. Kérdeztem, hogy mit akar, de nem reagált rája, mert csak hátsó fele volt, és nem volt neki szája. Villámként hasít most beléd az a gondolat, hogy hogyan tudnád elképzelni a féldisznókat. Ha féldisznóról hallasz, akkor mindig arra gondolsz, hogy a hátsó felen nincs meg neki, és ezzel behódolsz annak, amit úgy nevez az ember fia lánya, hogy a gondolkodásmódnak a sztereotípiája. Na, mit szólsz hozzá? Tegnap éjjel találtam ki. Hát ez szuper! Ez klassz! Tényleg te írtad? Nem is tudtam, hogy szoktál dalszöveget írni. Ez klassz! Nem szoktam. Ez az első. Nagyon jó! Szuper volt! Az EKG ritmusára próbáltam énekelni, de néha, mintha elcsúsztam volna, nem? Nem, szuper volt, klassz volt! Még a végén dalszövegíró lesz belőled. Hát igen. A végén. Jaj, Csilla, ne beszélj már ilyen hülyeségeket. Mit mondtál? Tessék? Ismételd meg, amit az előbb mondtál. Azt mondtam, ne beszélj ilyen hülyeségeket, nem? Valami nevet is mondtál előtte. Ja, igen, mondtam a nevedet is. Miért? Nem mond többet. Világos? Jó, de miért? Mert elhagytam ezt a nevet. Elegem lett belőle. De miért? Mi bajod vele? Az a bajom vele, Lajos, hogy neked mi jut eszedbe róla? Arról, hogy Csilla. Lajos, próbálj meg koncentrálni egy kicsit a kedvemért, jó? Ne haragudj, nem mondom többet. Szóval, mi jut eszedbe róla? Hát, hogy mi? Hát te... Jó, rajtam kívül. Erőltesd meg az agyadat egy picit. Hát... A keresztanyám. A keresztanyám. Miért? Így hívják őt is. Jól van, Lajos. Akkor majd elmondom nekem, mi jut eszembe róla. Egy ilyen sárga, fröcskölt mintás, patentos Jackie, aminek a hátán egy olyan tigris van, aminek flitterből van kirakva a szeme. De ez jut eszembe a nevemről. Ezért nem kívánom hallani többet. Legalább ezt a pár napot szeretném úgy eltölteni. És akkor hogy szólítsalak? Mi az új neved? Ha nem szakítasz félbe, akkor azt is elmondom. Tehát az új nevem Lajos. Igen? Az új nevem Lajos. Igen? Jól hallottad? De most ne haragudj, de... Arról van szó, hogy felvettem a Lajos nevet. Nem! Ez nem jó név. Ez az én nevem, nem lehet ez a te neved is. Behozzassuk a nővérrel egy telefonkönyvet, körülbelül 2500 Lajos tudok benne mutatni. Én miért ne lehetnék Lajos?
De hát te lány vagy, Csilla. Nem hívhatnak. Kérek egy partvista nővértől, mindjárt jövök. Adja csak, van rajta cipő, nem? Én meg úgysem fogok belelépni. Különben is utáltam ezt a vázát. Anyám azt mondta, azért hozta be, hogy legyen valami, ami az otthonomra emlékeztet. Engem inkább egy urnára emlékeztet. Tett. Ahhoz képest elég jó erőben vagyok, nem? Ajajajaj, azt hiszem lebuktunk. Jön a nappalos nővér. Mi történt? Csörömpölést hallottam. Mondd neki, hogy rád akartam vetni magam, de te leütöttél a vázat. Összetörtek valamit? Mondjad. Mi történt? Mondjad már. Mi történt, fiatalember? Válaszolna végre? Rám akarta vetni magát, de sikerült leütnöm a vázával. Nagyon vicces. Humor! Milyen boldog lesz ez a nő, ha végre feldobó a pacskát. Lehet, hogy hívja a biztonságiakat. És akkor mi van? Válaszolj inkább. Hogy tetszik az új nevem? És azt akarod, hogy Lajosnak hívjalak? Igen. De most ezt valami nevelő célzattal találtad ki, vagy... Ezt hogy érted? Hát, hogy ezzel azt akarod mondani, hogy akár én is feküdhetnék ebben az ágyban? De miért akarnám ezt mondani neked? Hát mit tudom én, hogy nem érzem át, hogy te... Nem tudom már, mit akartam mondani. Lajos. Akkor kéne ebben az ágyban feküdnöd, ha neked is pár ezerrel több fehérvérsejted lenne, ahogy nekem. Most mit parázol? Úgy viselkedek, mint egy haldokló? Nem. Akkor? Semmi. Jó. Lehet, hogy egy kicsit nevelő célzattal mondtam. Elegem van ebből a beteg látogatósdiból. Elegem van, hogy az anyámék nem a lányukat jönnek meglátogatni, hanem a beteg lányukat jönnek meglátogatni. Te meg besétálsz ezzel a banánnal. Normális vagy. Csak gondoltam, jól jön a vitamin. Milyen vitaminról beszélsz, Lajos? Mit csináljak a vitaminokkal? Jó, ne haragudj. A francért kell neked is ilyen hülyén gondolkodnod. Ha azt hallod, hogy féldisznó, te is csak arra tudsz gondolni, hogy a hátsó fele hiányzik neki. Pedig lehet, hogy pont csak a hátulja van, meg a feje nélkül annak a szerencsétlen disznó. Miért kell itt magyarázkodnom, mint egy hülyének? Írok egy dalszöveget, és annyit tudsz rá mondani, hogy klassz. Menj a fenébe! Jó van már! Francba már! Nem akarom, hogy meghallj, baszd meg! Lajos, szedd már össze magad. Különben is én úgy képzeltem el, hogy... Mit? Lajos, nem mondod el? A véldisznót én úgy képzeltem el, hogy így hosszában van elvágva. Jól van, hagyjuk ezt a féldisznót. Gyere már közelebb. Tényleg tetszik a neved, hallod? A Lajos az nagyon jó név. Tudod, mi jut eszembe róla? Mi? Egy jó meleg kályha. Olyan régi fajta. Olajos kályha. Hívom a biztonsági őrt. Ilyen szóvicceket itt nem lehet mondani. Eszembe jutott még egy. Mi lenne, ha inkább Csillajosnak hívnálak? Fú. Ugye nem haragszol meg, ha most nem röhögöm halálra magam. Nem haragszom. Lehet, hogy mégis halálra röhögöm magam. De nem tetszik a Csillajos név? Inkább maradnék a Lajosnál, csak úgy szimplán. De ez férfi név. Miért akarsz pont Lajos lenni? Miért baj az, hogy férfi név? Azért, mert lány vagy, könyörgök. Azon könnyen lehet segíteni. Elég jobban vagyok az egyik sebészem. Megbízom egy kis fusi munkával, biztos megcsinálja. Csak kéne szereznem egy... Kölcsönadnád a tiédet? Miután meghalok, visszakapod. Neked teljesen elment az eszed. Nem vagy normális. Nem, határozottan viccesnek érzem magam. Bár az eszem néha tényleg kezd cserben hagyni. Kezdek elfelejteni dolgokat. Lassan olyan leszek, mint te. Nem irigylem az életedet. Mi van? Mind nevetsz?
elfelejtettem. Mit? Régen minden Mozart műjegyzékszámát kívülről tudtam. Mi van? Nekem ezt tudnom kéne, Oliver. Mi ez? Ez a Love Storyból van, te tyúkeszű. A beteg lány mondja ezt a halálos ágyán. Együtt néztük meg, szerencsétlen. Hát ezt nem viszem el, te nem vagy normális. Hát teljesen meghűltél. Mi a baj? Mutassak valami vicceset. Hát persze. Hogy mondhatnék nemet, amikor tényleg olyan vicces vagy? Ott van a kis magnum a hátad mögött. Remek ötlet. Nekem is van kedvem táncolni. Itt van egy kazetta ebben a fiókban. Ezt rakd be. A B oldalt. Így? Mondom a B-t. Úgy. Kapcsold be. Gyorsan. Mi a baj? Semmi. Kapcsold be. Nem. Úristen, te teljesen hülye vagy. Hangosítsd föl. Tisztára beteg vagy. Igen, leukémia. Hangosítsd föl. Én sajnos nem mondhatom azt, hogy soha nem fogom elfelejteni azt a pillanatot. Inkább úgy mondanám, hogy nem lesz könnyű elfelejteni, még nekem se, azt, ami aznap történt. Egy hónapja volt Csillajos temetése. A szülei nem engedték, hogy ott legyek. Szerintük én izgattam fel a nem kórházba illő viselkedésemmel, és ezért sokkal előbb halt meg, mint kellett volna. Ezt a kifejezést használták. Keresztül húzta a számításaikat az önfejűségével. Hogy mert előbb meghalni? Igazán lehetett volna egy kicsit körültekintőbb. Bele se gondolt, hogy ezzel esetleg megbánt másokat. Gondol egyet, és csak úgy meghal, amikor jól esik neki. Ez nem így működik. Szerintük. Szerintem pedig mindenkinek így kéne meghalni, hiszen tényleg röhelyes ez az egész. Megszületünk, kilögyböljük néhányszor az ivólevet az óvodába, aztán borravalót kezdünk adni a pincéreknek, jó sokszor levágjuk a körmünket a lábujjainkról, aztán találgatásokba bocsátkozunk, amik vagy bejönnek, vagy nem. Röhelyes. Nevetséges. És én is röhögni akartam, de Csillajos nevetése után sokáig elfelejtettem orvérzésig röhögni. Ezt a kedvenc költőm írta. Imádom. A nevére már nem emlékszem. Szóval le voltam punnyadva. Ezért el kellett foglalnom magam valami munkával. Elhatároztam, hogy riportokat fogok készíteni emberekkel. Amit most meg akarok mutatni, az volt az első ilyen nem rejtett diktafonos felvétel. Furcsa volt ez az új munkamódszer. És főleg ez, hogy nem kellett titkolnom a diktafont. Nyugodtan odatolhattam a riporttal a nyorra alá, amit egyébként elég röhelyesnek tartok. Olyan ez a gesztus, mintha meg akarnám kóstoltatni vele. Végig az járt a fejemben, hogy mit csinálnék, ha tényleg beleharapna. A riportalany egy ipari alpinista, akit munka közben kérdeztem néhány dologról. Bár az első emeleten dolgozott, alig pár méternyire a földszintől, én megkértem rá, hogy a felvételben hazudjuk azt, hogy a legfelső szinten vagyunk. A srác felajánlotta, hogy fölvisz a legtetejére, de elmagyaráztam neki, hogy akkor csak a sikításomat lehetne hallani. Tériszonyom van. Hát, itt vagyunk Gézával, egy budapesti irodaház legfelső szintjén, így kívül az üvegen, egy ilyen vizében a... Szerintem inkább... Na, ezzel el is érkeztünk a riport végére. Ugyanis Géza nekiállt hevesen gesztikulálni abban a kötélen lógó ízében, amitől az a karbantartó ízé elkezdett lengedezni. Én sikeresen elvesztettem az egyensúlyomat, és hirtelen azon kaptam magam, hogy egy ideje már csak fájdalmasan nézek a zuhanó diktafon után, amit Géza kivert a kezemből. Miközben a lassított felvételt néztem, az jutott eszembe, hogy tényleg bele kellett volna dugni a szájába, akkor talán nem esett volna le.
Vártam a becsapódást. Az orcimpáim kitágult. A gondolatban már túl voltam Géza meggyilkolásán is, de a diktafon csúfos földetérése nem következett be. Ugyanis életemben először végignézhettem, amint a szemem előtt megtörténik egy csoda. Igen, csoda történt. És ezt a csodát Szabó Zsófiának köszönhetem, aki akkora kapucnit hord az esőkabátján, amiben egy íróasztalt is bele lehetne gyömöszölni, egy íróval együtt. Várj, ne menj el! Benne van a diktafonom, várj! Persze egy ilyen bonyolult esetet nem lehet amolyan lekiabálok a gangról stílusban megoldani, hogy ne haragudj, beleejtettem a diktafonomat a kapucnitba, visszakaphatnám? Hát persze, tessék, itt van. Nem. A helyzet korán sem oldódott meg ilyen egyszerűen, hiszen Szabó Zsófiát akkor még nem ismertem. És természetesen azt sem tudtam, hogy Szabó Zsófiát Szabó Zsófiának hívják, és igazán nem róhatom fel hibájául azt, hogy a megszólítást egyáltalán nem vette magára, és gyanútlanul tovább lépkedett a sűrű tömegben, a diktafonommal a kapucniában. Először is a köztünk tomboló szintkülönbséget kellett leküzdenem. Ezért kiugrottam a karbantartó kosárból, és kificamítottam a bokámat. Mikor ezzel megvoltam, már nem volt más dolgom, mint átverekedni magam egy japán turista csoporton, ami úgy nyílt szét Szabó Zsófia határozott léptei előtt, mint a Vörös-tenger, előttem pedig úgy zárult össze, mint 40 összegabajodott szánhúzó kutya. Várj, haragudj, beleesett a izétbe, visszakaphatnám? Ismernem kéne téged? Nem. Akkor kopj le. Várj, a kapucnétban van a diktafonom, csak szeretném visszakapni. Kiveszem, jó? Ide figyelj, kis dömper. Nagyon jó pofa ez a duma, amit kitaláltál. De hogyha megpróbálsz hozzám nyúlni, akkor hamarosan tele lesz a zád a cipőmmel. Úgyhogy szállj le rólam, jó? Jaj, ne, komolyan beszélek. Odafönn csináltam egy riportot egy ipari alpinistával, és ez a hülye Géza kiverte a kezemből. Azt hittem, hogy szét fog törni, de akkor jöttél te, és csoda történt. Egyenesen beleesett a kapuncitba Kapunci. Ezt sikerült mondanom. És mikor a C betűt felcseréltem azzal az átkozott N betűvel, már éreztem, hogy baj lesz. Tibi! Tibi, gyere ide! Itt egy szatír! Hátrafordultam. Újra egy lassított filmképkockái peregtek előttem. Szabó Tibor közeledett felém. Zsófia öccse. Persze akkor még őt sem ismertem, de ezt egyből levettem, hogy ami közeledik felém, az egy 120 kilós biztonsági őr. Annyi időm sem maradt, hogy azt mondjam, megmagyarázom. Na hello, van valami probléma? Így utólag annyit tudok csak mondani, hogy arra a napra elegem lett a Szabó családból. Szabó Zsófia diktafonommal szelelt el, Szabó Tibor pedig néhány vérlemezkémet vitte magával az öklére tapasztva. Hármunk közül csak én maradtam ott, de én nagyon. Úgy feküdtem ott, mint egy fölrobbantott pandamackó. Se hozzáfűzni való, se diktafon, se testi épség, csak egy nagyon egyszerű gondolat. Diktafon nélkül ki fogok pusztulni. És nem csak én felejtek majd el mindent, hanem engem is elfelejtenek. Eszembe jutottak a régi módszerek. A szörnyűséges, öntapadós matricák, meg a cetlizés. Aztán megpróbáltam gyorsan visszaemlékezni Herendi Ottó hibátlan felépítési mondataira, Zászlós professzor nagy sűrítésére, eszembe jutottak Sásárkány történetei, eszembe jutott Csillajos, meg annak a filmnek a zenéje, a Láva sztori, vagy mi. Borzalmasan éreztem magam, mint akinek ellopták az agyát. Hazatévelyegtem. Kongtam az ürességtől. Nem mertem kimozdulni otthonról. Nem bírtam enni. Nem bírtam aludni. Nem bírtam. Éreztem, ahogy az agyam szép lassan kiürül, mint anyám pénztárcája a hónap végén. Tessék, itt a bizonyíték. Ilyen vacak hasonlatot soha életemben nem mondtam volna. Egy szóval, halálomon voltam. Hiába. Az ember nem élhet az agya nélkül. El sem tudom képzelni, hogy bírtam ki ezt a 2 vagy 3, de az is lehet, hogy 4 napot diktafon nélkül. Én, aki 100%-os diktafonfüggő vagyok. De ez most mindegy, mert nem tudom hány nap múlva, fogalmam sincs hány óra, hány perckor, amikor már azt is kezdtem elfelejteni, hogy volt valaha egy diktafonom. Csengedtek. Függöny elhúz. Kisírt szem kinéz a kertkapu irányába.
Kertkapuban motoros futár kezében apró csomag, gyarló test átúszik a kerten, odaér, motoros megijed, apró csomag a földre hull, apró csomagon pedig felirat. Ezúton szeretnék bocsánatot kérni. Aláírás. Szabó Zsófia. A motoros futár azt hihette, hogy a csomagban valami durva méreg ellenszéruma lehet. Úgy vettem át a kezéből, mintha az üdvösségben részesített volna. Erős késztetést éreztem, hogy letérdeljek, és átöleljem a kerekeit, meg a csizmáját, megcsókoljam az adóvevőjét. Vissza sem mentem a házba. Ott helyben téptem fel a csomagot, aminek bizsergetően ismerős súlya volt. Megmenekültem. És most mondhatnám azt, hogy miután visszakaptam a diktafont, a dolgok visszatértek a régi kerékvágásba, de csak egy újabb gyötrelem vette kezdetét, ugyanis a diktafon mellett egy levelet találtam. Kedves Lajos, mielőtt leírnám 10 000-szer, hogy bocs, el kell mondanom, hogy miért csak most tudtam elküldeni a diktafonodat. Aznap délután említetted, hogy egy ipari alpinistával készítettél riportot, a nevét viszont nem jegyeztem meg, pedig kiváló memóriám van. Eltartott pár napig, amíg sikerült kinyomoznom, hogy ki mosta a bankcenter ablakait aznap délután. Végül sikerült rátalálnom Gézára, aki megmondta a nevedet, és a telefonkönyvből így már egyszerű volt kikeresni a címet. Szerencsére csak egy Cukor Lajos van az egész országban. Beszéltem erről a félreértésről a biztonsági őrrel is, aki az öcsém. Tibinek hívják. Ő is írt ide néhány sort. Elnézést kérek, amiért bántalmaztalak, tisztelettel Szabó Tibor. A diktafonnal kapcsolatban biztosíthatlak, hogy senki sem piszkálta. Remélem nem történt semmi baja. Ez rád is vonatkozik. Utóirat. Azt az átkozott kapucnit soha többé nem veszem fel. És akkor most, ahogy a levél elején ígértem. Bocs. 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 Csak 134-szer írta le, hogy bocs, de azt hiszem ez igazán nem számít. A maradék 9866-ért cserébe kárpótolva lettem valami sokkal izgalmasabbal, ugyanis a diktafon bekapcsolva maradt. Ráadásul olyan funkcióra volt állítva, ami automatikusan kibekapcsol, az szerint, hogy érzékel-e valami hangot. Így tökéletes keresztmetszetet kaptam Szabó Zsófia aznapi ténykedéseiből, amíg le nem merült az elem. Most megmutatom, mit csinált Szabó Zsófia, miközben én a diktafonom nélkül fetrengtem, és vártam a halált. Bocs. Tehát Szabó Zsófia találkozásunk után felszállt a 7-es buszra. Hogy honnan tudom, hogy a 7-esre? Hát tudja, Marikám, ember tervez, Isten végez. Szerintem az emberiség nem sokára lehúzhatja a rollót. Kész passz! Igaza van, Gyula. Az egész emberiségnek nincs egy csöpp esze se. Olyanok ezek, mint akiknek, mit tudom, elmentek otthonról. Na, hova megy ez a busz? Mindjárt lemegyünk a térképről. Úgy tűnik Szabó Zsófia sem tudta sokáig elviselni Marika és Gyula értelmesnek álcázott társalgását, mert hamarosan leszállt, és valószínűleg átkelt az úttesten, mert... Meguntad az életedet, szépség? Megmutassam, hol az ebra! Vak vagy! Hülye Lisa! Szabó Zsófia azonban frappánsan visszavágott. Ez már megvolt a Dirty Dancing képregény változatában. Találjatok ki valami újat! Seggfejek. Ezután Szabó Zsófia hazakopogott a csodálatos magas sarkú cipőjében, és találkozott egy hölgyel, akit anyunak hívnak. Szia, anyu! De ne gyere azzal a cipővel, kiukasztod a parkettát! Képzeld, adtam egy kis munkát az öcsinek. Mi történt? Rám nyomult egy szatír a bankcenternél. Micsoda? Elkezdett nyúlkálni a kapucnimba, valami olyasmit motyogott, hogy belejtett egy diktafont a háztetőről. Hogy lehet ilyen hülye dumát kitalálni? Elképesztő. A kapucnitba? Öcsi szerencsére ott volt a közelben, jól betorzított neki egy büntetőt az arcába. Hoztál túró, Rudi? Kislányom, azért ezt nem így kell elintézni. És ha tényleg belejtett valamit a kapucnitba, én is ott találtam meg a múltkor az esernyőmet. Iszonyatosan nagy ez a kapucni. Megnézted? Jaj, anyukám, ne fárasszál már! Egyszerűen ki akart kezdeni velem, mióta befestettem a hajam, minden nap beszól valaki az utcán. Nem hoztál túró, Rudi? Megnézted? Egyáltalán! Dehogy néztem. Jó, megnézem. Csak ne izgasd föl magad. Meg ne kérdezd, hogy történt-e valami bajom. Véletlenül se hihetetlen, hogy még egy szatír is fontosabb neked, mint a saját lány. Francba. Na, találtál valamit? Nem. Mi az a kezedben? Semmi. Izé.
Ez egy izé. Azt hiszem, van egy kis gáz. A nagy felismerés után meghallgathattam, milyen is az, amikor Szabó Zsófia elmereng a helyzet banalitásán, néhány önmagának feltett költői kérdés segítségével. Miért vagyok én ilyen szerencsétlen? Miért mindig velem történnek ilyen... A francba! A büdös francba! A francba! Soha többé nem veszem azt a rohadt kabátot! A francba! A francba! Ezzel a módszerrel úgy látszik nem sikerült lenyugtatnia magát, ezért más eszközökhöz folyamodott, illetve egy darab eszközhöz. Hol vagy, kislányom? Gyakorolok! Miután feljátszotta a diktafonra a 21. század legelképesztőbb jazz szólóját, anélkül, hogy tudta volna, szép lassan megnyugodott, és mikor a zongora fedele lezárult, 3 perc múlva már csak ezt hallottam. Az első pár taktus után beleszerettem ebbe a hangba. Nem értek nagyon a zenéhez, de szerintem ez a szuszogás a zene. Amikor meghallgattam, olyan béke szállt rám, amit csak akkor érez az ember, ha fölmegy a holdra és magával viszi az ágyneműjét. És arra gondoltam, milyen jó lenne mindig erre a szuszogásra elaludni. Most, hogy rákerült a diktafonra, ez nem is lenne elérhetetlen számomra, de vannak dolgok, amiket az ember azért szívesebben hallgat élőben. Szabó Zsófia létfenntartó funkcióinak hangját szét kéne sugározni az egész világ egyetemben. Biztos vagyok benne, hogy 1-2 fényév múlva ide gyűlne mindenki, aki csak él és mozog az egész univerzumban. Amikor erre gondoltam, megfájdult a gyomrom. Rájöttem, hogy miért. Féltékeny lettem. Találkoznom kell vele, különben elpusztulok. Persze se a címét, se a telefonszámát nem tudtam. Szabóból pedig elég sok van ezen a világon. 3 napig átcsorogtam a bankcenter bejáratánál, ahol az a végzetes dolog történt, de nem jött. Megkereshettem volna a biztonsági őröcsikét, de bevallom, azt nem mertem. A 7-es buszon is napokat töltöttem el, de ott csak... Az egész emberiség tokkumpak elmehet melegebb éghajlatra. Komolyan mondom, tokkumpuder. Pedig nem rosszabbak ám nálunk, meg nem is jobbak. Sőt! Kezdtem kétségbe esni. Aztán eszembe jutott valami. Másnap az első utam a konzervatóriumba vezetett. Gondoltam, aki így tud zongorázni, azt leginkább ott lehet megtalálni. Jó napot kívánok, én keresek valakit. A felvételi már elkezdődött, a következő időpont pontosan 1 év múlva lesz. Viszlát. Én nem felvételizni jöttem, csak keresek valakit. Igen? Egy lányt keresek, aki, nem tudom, valószínűleg ide jár, egy ilyen lány. Megkönnyíteni a dolgomat, ha esetleg szíveskedne megmondani a nevét. Cukor Lajos. Nem. Nem a maga nevét, hanem a lányét, akit keres. Érti? Ja, elnézést, Zsófiának hívják. Igen, Zsófia. Jó. Egy pillanat. Nos, 14 Zsófia nevű lány jár ide. Mennyi? Ha esetleg elárulná a vezeték nevét is, akkor talán valamelyest le tudnánk szűkíteni a kört. Szabó. Ez esetben nem szűkült túl sokat a kör. 9 darab Szabó Zsófiánk van. Miért nem választ valami eredetibb nevű hölgyet? Van egy Hopflinger Konstantina nevű futbolistánk. Ő nem lesz jó? Nem, nekem Szabó Zsófia kell. Jó. Akkor, ha megmondanám, milyen szakra jár a kis Szabó Zsófia? Ha ide jár, akkor zongoraszakra. Nagyon jól zongorázik. Ebben biztos vagyok.
Na, nézzük csak. Van 3 hárfás, egy csellista, egy egedűs, egy klarinétos, egy oboás, egy kürtös és egy... Igen? Üsdobos. Sajnálom. Nincs Szabó Zsófia nevű zongoristánk. Nincs? Igen. Én is pont ezt a szót használtam. Nincs. Biztos nincs? Jól megnézte? Igen. Azt hiszem, elég jól megnéztem. Ennél jobban nem tudom megnézni. A fenébe. Azért köszönöm a fáradozását. Egy kicsit tényleg elfáradtam. Viszlát. A kijárathoz érve már azt fontolgattam, hogy ha nincs más megoldás, hát felhívom az összes Szabót a telefonkönyvből, és úgy 50 év múlva, amikor rábukkanok, majd kispórolok a nyugdíjamból egy vacsorára valót, és elviszem valami előkelő helyre. Ő majd megmutatja az unokák fényképeit, én pedig végre boldog leszek. Addig viszont ne ringassam magam abba a hiú ábránba, hogy ilyen egyszerűen megtalálom. Kiléptem a konzervatórium kapuján, és egyenesen neki mentem. Szabó Zsófiának. Oh! Elnézést, bocsánat. Francba! Francba! De... Francba! Ez most nagyon dühítő lesz, amit mondani fogok. Aki nem bírja az ilyesmit, az most csukja be a szemét, vagy nem tudom, tehát a fülét. Én... nem ismertem meg. Nem ismertem meg, majdnem felborítottam, és mégsem ismertem meg, mert egyáltalán nem emlékeztem már arra, hogy néz ki, mert a memóriámat agyon kéne verni egy bottal és fellőni az űrbe. Ő meg gondolom rám se nézett. Hazamentem. Visszahallgattam a portással folytatott beszélgetést, és akkor... Francba! Megütötte a fülemet az a bizonyos hang. Francba! Először csak furcsa érzésem támadt. Francba! Aztán leizzadtam. Francba! Remegni kezdett a gyomrom. A vérnyomásom leverte anyám csecsebecseit a polcokról. Elsötétült előttem a világ. Üvölteni kezdtem. Úgy álltam a szoba közepén, mintha a világtalan Herendi Otto és az elmebeteg Zászlós Artúr különös keveréke lennék. Üvöltöttem, és közben nem láttam semmit. Emlékeznek még a sűrítésre? Szükségem lenne egy vérgyilkosra, aki jó pénzért megkínozna, és aztán jól meggyilkolna. Boldog lennék, hogyha végre sikerülne agyonverni magam. A fejemből kicsúszik minden állítvány, és hogy rímeljen ez a dal, azt ne várja el senki. Az előző sorból már nem jut eszembe semmi sem, és én egyre inkább azt hiszem, hogy ideje lenne már valamit tennem az egész elfelejtett életemben, amíg átat vett majd minden gondnak. Lenni kéne már egy ilyen gondnak, a kapcsolótáblán a központi gépet csak megnyomnám, és mindenkitől elköszönnék szépen. Nem lesz referén, nem tér vissza ugyanaz a dallam az agyam helyén, mert nekem csak egy lefagyasztott, rántott hús. Most pedig, ami most fog történni, az kockázatos, de szükséges. Itt állok a Budaörsi Sárkányrepülőklub bejáratánál. Lehet, hogy ez lesz az utolsó felvétel, amit ezzel a diktafonnal csinálni fogok. És ezt most nem is magamnak mondom, hanem mindenkinek, aki majd ezt a felvételt meghallgatja. A nevem Cukor Lajos. Nagyon rossz a memóriám. Ezért egy augusztusi napon üvölteni kezdtem, és addig üvöltöttem, amíg rám nem esteledett. Aztán pedig támadt egy ötletem. És ez az utolsó esélyem. Hajnali 2 óra van. Nincs itt senki más, csak én és egy pajszer, amivel felfeszítettem az ajtót. A tervemhez Sásárkány sárkányrepülőjét fogom használni, akit az egyetlen barátomnak tartok, és
aki erről az egészről nem tud semmit, és békésen alszik a klub egyik helységében. Tehát a felelősség csak engem terhel. Most, miközben ezeket a szavakat mondom, egy sárkányrepülőt cipelek a hátamon a starthely felé. Tervem a következő. Nekifutni, elrugaszkodni és elrepülni. Annak idején azért választottam a sárkányrepülést, mert le akartam győzni a tériszonyomat. De még egyszer sem repültem, és amit most teszek, azt pedig azért teszem, mert abban reménykedem, hogy ez a repülés jótékony hatással lesz a memóriámra. Ha az ember fölülről látja a dolgokat, akkor sokkal jobban át tudja tekinteni őket. Berepülök a város fölé. Meg akarom nézni a házunkat, az utcánkat, az egész várost. Ha egyszer megnézhetem felülről, hogy mi az, amiben élek, akkor talán nem fogok többé eltévedni benne. Hogy jól lehessen hallani minden szót, a diktafont rászikszalagoztam a fejemre, és a biztonság kedvéért azért van nálam egy mobiltelefon. Tehát akkor 1, 2, 3! Jó van. Sikerült. Ez az. Most megpróbálom kinyitni a szemem, és elmondom, hogy mit látok. Hát ez... Nézd, Hagerson! A repül Márton Ludon! Smere! Te mocsak veres kis dög, ha most látnád, amit én látok! Látom az utcalámpákat! Meg az autó fényszóróit! Olyan, mintha odalent is csillagok lennének! Marha jó! Innen egyszerre lehet integetni mindenkinek! Szevasztok! Szevasztok, hülyék! Városlakó hülyék! Itt vagyok fönn! Szevasztok! Be! Hát ez nem igaz. Hát ilyen nincsen. Na, halló, ki az? Halló? Hello, Lajos. Én vagyok a szia, mi a helyzet? Gúnyolódj! Felébresztettelek? Hát igen, már majdnem aludtam. Miért hívtál? Képzeld, betörtek a klubba, és elvitték Sárkányrepülő, az a helyzet, hogy nem tudok most beszélni, mert... Felhívnád a rendőrséget? Csak most... Félek, hogy én csak össze-vissza dadognék. Nem tudnál ide jönni? Tehát én most egy... Halló! A felébe már, ide figyelj, Sárkányrepülő, muszáj kipróbálnom valamit, minden rendben van, már föl is szálltam, nem lesz semmi baj, vállalom a felelősséget. Ez most komoly? Igen, ez most komoly. Jaj, ne haragudj, Sárkányrepülő, de ezt most muszáj megcsinálnom, nem lesz semmi baj, hidd el, nekem erre most szükségem van, érted? Nem lesz semmi baj. Nem lesz. Na jó, ezt most hagyjuk abba. Le kell raknom a telefon, mert én nem tudok kormányozni. Mi van? Jól van, 6-ra visszaérek, csak ne parázzál már. Le fogok merülni. Francba már ezt a hülye dadogást! Lajos! Hatalmas nagy vihar lesz! Azonnal fordulj vissza! Most! Rögtön! Honnan veszed? Nincs is semmilyen vihar. Halló? Itt vagy még? Jól van, megpróbálok visszafordulni, csak kicsit elkezdett fújdogálni a szél. Jaj, azt hiszem baj van. Felébe.
fenébe! Na, most az történt, hogy lejtettem a telefonomat a francba. Remélem Szabó Zsófia odalent sétálgat valahol a hatalmas kapucniával együtt. Szuper! Ilyen közelről még senki sem vette fel a villámokat, főleg nem diktafonnal. Segítség! Segítség! Ha lezuhannék, aminek most elég nagy esélye van, és megtalálja valaki ezt a diktafont, kérem, azonnal értesítse a szüleimet és a Budaörsi Sárkányrepülőklubot, a tűzoltókat és a mentőket, de főleg a szüleimet, mert ezt nem fogom megúszni. Nevem Cukor Lajos, lakcímem Budapest, Frangepán utca 27/A, irányítószámom 1052, telefonszámom 223 45 97. Cukor Lajos @skizo.hu. A vércsoportom RH pozitív, gyógyszerallergiám nincs. A tajszámom 03 52 52 048, személyi számom 179 11 27 6354. A személyigazolvány számom P29 25 48, az útlevélszámom CA 70 52 68, adóazonosítójel 84 05 168 117, a kocsik alvásszáma 3220. Úristen! A Nils Holgersson! Emlékszem! Van memóriám! Mielőtt meghaltok, minden emléketek lepereg a szemetek előtt, akár egy film. Pardon, én a Lajos diktafonja vagyok. Most persze azt gondoljátok, hogy valaki szórakozik veletek. De itt nincs senki más, csak én és Lajos. Nem érdekel, hogy hisztek-e nekem vagy sem. Ebből nem is érdemes túl nagy ügyet csinálni. Ezt most nem szemrehányástként mondom nektek, embereknek, de azt hiszem, én álltam a legközelebb Lajoshoz, és ezért úgy érzem, illenék nekem is szólni néhány szót így a vége felé, főleg arról, hogy mi is történt, miután lezuhantunk. Halljátok ezt a kattogást? Ilyen hangja van egy közlekedési lámpának, amikor villogóra van állítva. Persze ezt csak akkor hallja az ember, ha nagyon közel hajol hozzá. Egy külvárosi kereszteződés egyik jelzőlámpájába csapódtunk bele, ami egy drótkötéllel van felfüggesztve az úttest fölé. Autók már nem járnak erre ilyenkor, ezért van villogóra állítva. Minden egyes felvillanáskor sárga fénnyel borítja be Lajos arcát. Lajos a drótra tekeredve lóg az úttest fölött. Biztos hallottátok már ezt a közhelyet. Mielőtt valaki meghal, filmként peregnek le az emlékei az életéről. Cukor Lajos 20 évesen ült be erre a vetítésre. Egy égőházat látott, melynek ablakaiból lángok csaptak ki. A tetejéről Cukor Miklós és Cukor Mária integettek Lajos felé. Ropogósra sült ajkukat széles mosolyra húztak. Képzeld, Lajos! Ha sikerül eloltanunk ezt a házat, részt vehetünk egy sorsoláson! Mondd el neki, Miki, hogy mit lehet nyerni! A harmadik díj egy házi mozirendszer, a második egy Biedermeier garnitúra, az első nyeremény pedig a kettő együtt! Azután Lajos egy ballonkabátos férfit pillantott meg, aki egy sípoló, villogó fehér botot tartott a kezében. Fürgén rohangált ide-oda, majd hirtelen megállt és felkiáltott. Ho-ho-ho-ho! Ez az! Megtaláltam! A férfi ásni kezdett, és hamarosan kiemelt a földből egy elefántcsont színű, kézzel festett herendi porcelán teáskannát.
Leemelte a tetejét, és egy mobiltelefont vett elő belőle, ami szintén porcelánból készült, és amivel egyenesen Lajos agyába tudott telefonálni. Ne felejtse, fiatalember, a világ valamennyi kincsének 6 milliárdod része a magáé. Adjon mindig egyszerű válaszokat, és óvakodjon a lámpaoszlopoktól. Ekkor egy lámpaoszlop nőtt ki a földből, és miután Lajos feje jólesően koppant rajta egy nagyot. Az oszlop legtetején kibomlott egy zászló, amely Zászlós Artúr professzort ábrázolta egy hatalmas ollóval a kezében. A kép mellett pedig reklámszöveg állt hatalmas betűkkel. Megszabadítok bárkit fölösleges testrészétől, hogy repülni tudjon. Föl! Hogy repülni tudjon. Föl! A heré! Egészen a csillagokba. Ezután Lajos felnézett az égre, de nem azért, hogy a csillagokat bámulja, hisz azokról úgy is tudta, hogy ott vannak. Azért nézett a feje fölé, mert valami iszonyú súly húzta hátrafelé a gallériánál fogva, és akkor észrevette, hogy egy hatalmas kapucni van az ingére varva. A kapucniból pedig Szabó Zsófia formás feje kandikált elő, és cuppanós csókot nyomott Lajos nyakára. Menjünk el valahová, ahol minden más lesz. Menjünk a francba, Lajos. És Szabó Zsófia kinyújtotta a hosszú zongorista ujjait. Irány a franc! És játszani kezdett a levegőben, mintha csak az irányt mutatná, amerre majd menniük kell. Méghogy a francba? Mi ez a hülyeség? És Lajos elismerően nyújtotta a kezét Sásárkány felé, amiért már nem dadogott egyáltalán, de Sásárkány elébe vágott a gratulációnak. Most is dadogok, csak most folyékonyan, mint a többiek, úgyhogy ne nyújtokosd a kezedet ilyen Végül mégiscsak kezet ráztam, de csak úgy szokásosan, mint férfi a férfival. És Lajos ekkor világosan érezte, hogy nem akar elmenni a francba, mert valószínűleg ott is csak ugyanaz van, mint mindenhol. Tudja, milyen maga? Mint akinek... Én nem tudom, na, elmentek otthonra. De Lajos nem válaszolt semmit, hanem leszállt a 7-es buszról, aminek szokatlan módon a Zeneakadémia előtt volt a végállomása. Belépett az épületbe. Egy ideig csak a kongó csendet hallotta maga körül, de aztán valami neszezni kezdett a tért hajlatánál. A féldisznó volt az. Ő szedte a jegyeket a bejáratnál az aznap esti koncerten. A mai koncertre csak az kaphat belépőt, aki nem barátja a sztereotípiáknak. Világos voltam, problémás gyerek. Azzal a féldisznó kitárta az ajtót, és Lajos egy hatalmas koncerttermet látott. Sokkal nagyobbat, mint az igazi Zeneakadémia. Sok száz zenész hangolta a hangszerét, a középen félkörben álló kórus pedig első számolásra legalább 100 000 fősnek látszott, és csupa fehér köpenyes egészségügyi dolgozóból állt. A karmesteri emelvény egymásra halmozott orvosi műszerekből épült. A karnagy már ott állt a helyén. Felemelt karral, elegáns frakban, ami feltűnően kecsesen állt rajta. Lajos csak hátulról látta, és csak annyit sikerült megállapítania, hogy egy műanyag cső tűnik el a frak egyik ujjában. A gumicső másik vége a mellette álló infúziós állvány palackjához kapcsolódott. Ne ijedj meg, Lajos! Ez csak egy vicc. Csak szeretném megköszönni. A következő kórusművet a világ minden Lajosának küldöm. Köztük magamnak is! Furcsa dolog történt a nagy vizit közepén. Besétált egy féldisznó a szobámnak küszöbén. Kérdeztem, hogy mit mert csak hátsó fele volt,
neki szállja. Villámként hasít most belép az a gondolat, hogy hogyan tudnád elképzelni a féldisznókat. A féldisznóra hallasz, akkor mindig arra gondolsz, hogy a hátsó fele nincs meg neki, és ezzel behódolsz annak, amit úgy nevez az ember fia lánya, hogy a gondolkodásmódnak a sztereotípiája. És miközben a rengeteg Lajosok a kórus énekét hallgatták, addig egy bizonyos Lajos, akit Cukor Lajosnak hívtak, azt vette észre, hogy megnyílik a koncertterem kupolája a feje fölött, majd megnyílik maga az ég is, és a tátongó nyíláson keresztül papírlapok szállingóznak egyre lejjebb egészen lassan. És mikor Lajosnak sikerül elkapnia az egyiket, látja, hogy tele van írva valami szöveggel, hogy az összes papírlap tele van írva valami gépelt szöveggel, és mikor Lajos beleolvas, rájön, hogy az nem más, mint az addigi élete. Hibátlanul, tökéletesen olvashatóan, másfele sortávolsággal. És akkor Lajos felmászik a mennyezetig érő papírkupac tetejére, kézbe veszi az első oldalt, és elhatározza, hogy addig fogja olvasni a papírlapokat, amíg el nem jut odáig, hogy ő, Lajos, egy égig érő papírkupac tetején ülve olvasni kezdte az életét, egészen onnantól kezdve, hogy... Nagyon rossz a memóriám. Vinnai András hangjátékát hallották. Cukor Lajos, Hajduk Károly. Lajos apja, Csuja Imre. Lajos anyja, Szirtes Ági. Sasárkány, Bánki Gergely. Csilla, Erdélyi Teréz. Zsófia, Danis Lídia. Herendi Ottó, Jordán Tamás. Zászlós Artúr, Blaskó Péter. Marika, Kocsis Gergely. Gyula, Kocsis Gergely. Közreműködött Czapkó Antal, Csere Ági, Géci Zoltán, Máté Zsolt és Tímár Éva. Zene, Frank Zoltán és kórusa, valamint Keresztes Tamás, Kunert Péter, Liszkai Károly és Molnár András. A hangfelvételt Liszkai Károly és Magsai Helga készítette. Dramaturg Zoltán Gábor. Rendezte Vinnai András. Kérjük tisztelt utasainkat, hogy megállás után szíveskedjenek elhagyni a vonatot, és erre figyelmeztessenek engem is, mert én valahogy mindig fönnmaradok. És ez talán nem is olyan nagy baj, csak... Sőt, talán nem is olyan rossz dolog fönnmaradni. Igen, remélem, hogy még mindannyian sokáig fönnmaradunk, hogy... Na, hát... Értik, hogy értem, nem?